Na jó, a legfontosabb dolog a megfontoltság. Mindet kipróbálod, aztán variálod, és izgalomban tartod őket. Lábujjak! Igen, már akinek... Na szóval, foglalkozol egy kicsit az egyessel, a kettessel, 1, 2, 3, 3-as, 5-ös, 4-es, 3-as, 2-es, 2-es, 2, 4, 6, 2, 4, 6, 4, 2-es, 2-es, 4-es, 7-es, 5-ös, 7-es, 6-os, 7-es, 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 7-es. Dr. Geller, van itt önnek egy hely. Köszönöm, Dr. Phillips. De az ebédemet itt teszem meg. Itt középen. Ennél az asztalnál eszem a barátommal, Joey-val. Ha ideül mellém. Mellét ülök, Dr. Geller. Tudják, bár a Természettudományi Múzeumban dolgozunk, mégis van valami természetellenes abban, ahogy étkezünk. Körülnézek ebben az étkezőben, és tudják, mit látok? Osztódást látok. Osztódást a fehér köpenyesekre és a kék zakósokra. És azt kérdem magamtól, Istenem, miért? Elbújjunk a ruháink mögé, amely ketté oszt minket. Pedig az ember a fontos, nem a ruha. Rossz vagyok. Elváltam, és van egy fiam. Joey vagyok, színész vagyok, és gőzöm sincs a dinoszauruszokról. Ted vagyok. 1 hónapja költöztem ide, és rettegek New Yorktól. Jól van, ügyes vagy. Bele fogsz jönni, Teddy. Andrew vagyok. Nem fizettem ki ezt a körtét. Jól van, mit számít az? Ronda vagyok, és ez itt nem igazi. Hű, Ronda. Scott vagyok. Igen, jól van, Scott. És 17-szer kell fellekapcsolnom a lámpakapcsolóját, különben elpusztul a családom. Anyám bármelyik percben megjöhet. Képtelen vagyok visszaadni. Igen, nem, de igen. Nem akarom. De igen. Nem. Nem tudom nézni, olyan, mint a Sophie választása. Azt a filmet nem láttam. Ó, nem sokat vesztettél. Képes vagyok rá. Igaza volt, ha egy kutyától sem tudok megválni, akkor... Majd hogy válok meg egy kis babától? Jaj, Istenem, Frank és Alice olyan csalódott lesz. Mi mást adhatnék nekik? Egy